A székelytermék védjegyet Hargita megye tanácsa védte le 2009-ben, tehát tulajdonos is Hargita megye tanácsa. Ez egy kommunitáris védjegy, tehát azt jelenti, hogy az unió területén érvényes védjegyről beszélünk. A védjegyet 2009-ben védte le a tanács, és azóta egy ernyő szervezetként szeretne működni, azzal a céllal, hogy összefogja a Székelyföldön termelő és minőségi terméket előállítókat, illetve azon szolgáltatásokat, akik szolgáltatása megfelel a kritériumrendszernek. Ben nyújtottunk be egy ilyen dokumentációt, amit jóvá is hagytak, és 7-ként kaptuk meg a székelytermék védjegy elnyerését. Vándorlómészetet folytatunk, és igyekszünk minél több skálát magunk köré tudni. Elég sokféle mézünk van, akácméz, vegyes méz, hárs, havasi repce, tehát igény szerint próbáljuk kielégíteni a vásárlók igényét. Nagyrészt vásárokon értékesítjük, tehát itt a megyében is, Csíkszeredába, Hargita megyében van minden hónap harmadik szombatján egy ilyen székelytermékvásár, ahol értékesítjük a termékeket, de azon kívül még más megyékben is, és más városokban is vannak ilyen hasonló vásárok, ahol próbáljuk értékesíteni a termékeket. Például Magyarországon vagy külföldön értékelik azt, hogyha látják, hogy rajta van a székelytermék védjegy. Itthon is most már kezdik ismerni, kezdik szeretni, és értékelik itt is azt, hogy székelytermék védjegy van rajta. 220 mély családunk van, abból körülbelül egy 50-nel itthon álló méhészkedést folytatunk, és 180-200 körül úgy általában azzal vándorlunk. Egy jó 6 éve már, hogy csak méhészkedéssel foglalkozunk, nem folytatunk semmi másfajta tevékenységet, mert nem bírjuk, tehát most már csak ebből élünk, és ebből próbáljuk fenntartani a családot. Én szerintem a székelytermék védjegynek köszönhetjük, hogy a termelők közt is egy nagyon jó kapcsolat alakult ki, mert ha nem ismernénk egymást. Tehát így jövünk vásárokba, mindenki telefonszámát tudja, e-mail címét, beszélgetünk ki, hova megy vásár, kinek hol volt jó, hol nem volt jó. Úgyhogy tehát ez nagyon értékelendő, és úgymond köszönhetjük a Hargita megye tanácsának is, hogy így megismertük ezáltal a székelytermék védjeggyel egymást is. Tehát úgymond nem csak a termelők közt, hanem a szervezők közt is nagyon jó kapcsolat van. Tehát ők is, hogyha az Agrárkamara bárhol meghallja, hogy valami vásár van, vagy nem, hogy meghallja, hanem őket általában ugye így meghívóval hívják, és rögtön értesítik a termelőköt, hogy mit tudom, hol van vásár, és hogyha szeretnénk menni, feliratkozhatunk, és elmehetünk ezekbe a vásárokba. Egy bizonyos idő eltelте után, ami nem volt több, mint egy év, rájöttünk, hogy kezdték kommentálni, és támadtak úgymond az üzletláncok, meg a más nagyobb üzletek tulajdonosai is, mert észrevették, hogy azokon a napokon a minden hónap második szombatján a fiókba kevesebb pénz került be, mint azelőtt, amíg nem voltak ezek a székelytermékvásárok. És ez már felfigyeltek erre, konkurenciát jelentett, hiszen egy-egy ilyen vásáron, akár idehaza Csíkba, vagy Udvarhelyen, vagy Bukarestben, ugye egy naponta 8 órától 2 óráig, 3 óráig számolunk átlagban egy olyan 400-500 vásárlóval. Egy tudatos vásárlás az egy folyamat. Elsősorban a hagyományos termékek, azok meglátásom szerint drágában lehet elállítani azokat a termékeket, amelyek hagyományosok. Evvéget a vásárló szelektál.
főleg mikor vásárolnia kell, tehát szelektál árban, meg az olcsó. Egy idő után már odafigyel arra is, hogy honnan van, ki állítja elő, milyen minőséget képvisel, és elkezdődik egy folyamat, egy eligazodás a piacon, és ez nem történik egyik napról a másikra. Tehát én úgy látom, hogy ez egy folyamat, már benne vagyunk, tehát nem az elején vagyunk. Elmondható, hogy ahogy az emberek kezdik megszokni, fiatalok is vannak, akik szeretik, viszont a középkor és az idősebbek is nagyon szeretik és értékelik ezeket a termékeket. Keresik ezeket a termékeket, és azért, mivel a minősége másabb. Jobban oda van figyelve az elkészítésére, és az anyagnak a minősége nagyon jó. Székely termékvédjegy, ha azt vesszük, mivel közel 100-ot is meghaladta a termelőknek a száma, akik részt vesznek a vásárokon, a havi vásárokon, meg a hagyományos vásárokon, akár itthon, vagy Bukarestben, vagy külföldön, azt jelenti, hogy a vásárlók nagy tömegét ez a 102 termelő magához vonzza, azon keresztül, hogy nekik van a védjegy. Főleg a hagyományos termékeket előállító termelőknek fontos a székely termékvédjegy, mivel az egyben egy marketing munkát is végez magának a védjegy, és maguk a termelők, gyártók ezeket érzik. Elsősorban a termelőnek is figyelembe vesszük az arculatát, tehát nem szeretnénk mi egységesíteni a védjegy által a címkéket vagy az arculati megjelenését egy termelőnek. Mi csak azt beszéljük meg, hogy a védjegy hol kerül, milyen részére kerül fel a címkének, mekkora méretben, és hogy fogja a termékre ráragasztani azt. Maga a pékség 1992-ben jött létre. Hagyományos termékkel, a lövétej házi kenyérrel úgy emlékszem, hogy 2005 óta foglalkozunk. A székely termék márka nevet azt jól emlékszem 2010-ben kaptuk meg. Azóta használjuk a címkéinken, vásárokban a logót kihelyezzük, illetve bannereket készítünk, ahol rajta van, hát nyilvánvalóan jelezzük mi is, hogy a terméke hova tartozunk. Van az úgynevezett bolti kenyér, amit mi hívjuk, és van a házi kenyér. Na most a házi kenyérrel mások foglalkoznak, mint a bolti kenyérrel. Ennek egy picit más a technológiája. Magát a házi kenyér készítést az otthon tanulták meg az itten dolgozó asszonyok, illetve a fiatalabbakat megtanították azok, akik itt már dolgoztak. Evvéget a maga személyzet is kicsit képesítve van a házi kenyérre és a más kenyerekre. A házi kenyér előállítási folyamata sokkal hosszabb, ugyanis kimondottan hagyományos kemencékben sütjük ezeket a kenyereket, hagyományos technológiával. Egyedül, amit változtattunk, és nem az otthoni folyamatot követi, az a dagasztás. Nagyobb termelésnél irdatlan nagy munka ennyi kenyeret kézzel összedagasztani. Tehát itt már ezt a dagasztás gépvégzés attól azelőtt és azután teljesen ugyanaz a folyamat van, mint otthon készült, nem tudom, 300 éve, nem tudom, lehet, hogy hamarabb csinálták ugyanezt a kenyeret, ugyanígy. Van, amikor nem is tudjuk megcsinálni a 200-250 darab kenyeret, mert fizikailag lehetetlen, hiszen a kenyérnek a sülési ideje ezekben a kemencékben 1,5-2 óra, amit meg tudnánk sütni az ipari kemencékben 50 perc, illetve 80 perc alatt.
A székelytermék védjegy megszerzése azután válik fontos, amikor a székelytermékről a vásárló valamilyen képet kialakít, illetve már az elején hozzaköt valamit. Tehát mi úgy gondoljuk, hogy a székelytermék védjegy elsősorban egy minőségi mutató, azon túl, hogy a vásárlók fele azt jelzi, hogy itten Székelyföldön készült, székelyföldi műhelyekben, gyárakban, székelyföldi szellemi, akár szellemi termék, vagy bármiféle termék székely emberek által alkotott termék. A szövetkezet 2011 tavaszán jött létre Ferenc Tibor polgármester úr kezdeményezésére, akkor 72 taggal megalakult a Csengő Tejszövetkezet. Igazából először is az piacon az segít, hogy helyi termék, helyi alapanyagból készül. Igazából most kaptuk meg ezt a székelytermék védjegyet, még ilyen téren még úgy tudom, hogy piacra még nem került ezzel a címkével, de remélhetőleg biztos, hogy még az eladáson segíteni fog. Azért hoztuk létre igazából, hogy megmentsük a gazdák állatlétszámának csökkenését, vagy egyáltalán egzisztenciát teremtsünk a gazdáknak, mert egy olyan periódus volt akkor, amikor ez a gondolat megszületett, hogy elég bizonytalan állapotok uralkodtak, hogy más nem mondjak, a tejfélvásárlók vitték, nem vitték, kifizették, nem fizették a tejet. 107 gazda van a szövetkezetben. Ez egy hosszú folyamat volt, mert 11-ben kezdtük el a szövetkezetet szervezni. Ez egy kis tejfeldolgozó, mondhatnám manufaktúra, napi 2000 tejet dolgozunk fel most átlagosan, és röviden akkor bemutatnám a tejútját. Tehát itt van egy 3000 literes tejtankunk, ide beszivattyúzzuk a tejet, amit az egyesületektől vásárolunk fel, minden nap, minden reggel hozzuk, beszivattyúzzuk és lebehűtjük. A lényeg az itt van bent, tehát a tank, ami ott kint, amit az előbb látunk, az mérlegen van, tehát ez most már egy ilyen modernebb felszerelés. Ahogy beszivattyúzzuk a tejet, látjuk, hogy hány liter tejünk van. Miután beszivattyúztuk, leütöttük, átmegy a pasztőrön, ez itt a pasztőr. Tehát 72 fokon felmelegítjük, utána visszaütjük, és megy be a vánába, tehát a tejtan, nem is tank, tehát tartályba, ahol beletevődik az oltó, meg a kultúra, és megaluszik a tej, magyarul. Ott áll körülbelül egy órát, persze kavarják a gép, meg összedarálja, és utána kiengedődik a kelentába, kiengedődik az a massza, ami már össze van darabolva, és itt van egy ilyen előpréselés tulajdonképpen, ami egy 15-20 percet tart, tehát a inox lapokkal lerakódik, meg a súlyokkal megnyomod. Miután kialakult az a massza, fölvágja a kolléga, van a sajtmesterünk, és ezekben a formákban rakja bele. Tehát ezek ilyen 20-20-as, 15-es formák. Formába tevődik, prés alá tevődik, és itten préselődik, tehát 2, 4 és 6 atmoszférán. Utána megpréselődött, ugye a savó az kifolyik belőle, még egyszer átforgatja, újra préseli, és akkor megy be a sózóba. Ez a tegnapi gyártás, a mai most benne van, tehát olyan 22-24 órát áll sóslébe, kiszedődik, lecsorgatódik, egy napot van itten, és vivődik be egy ilyen szikasztóba, ahol egy ilyen előszikasztás történik, tehát egy picit olyan pörkött húz, tehát megszáll, kérget húz a sajt. Itten vannak a 2 nappal eltelt a sajtok, tehát lehet már látni, szépen megsárgul, egy kis pörkött húz, és ez már holnap csomagolódik be élelőfóliába. És itten érik körülbelül egy 3-4 hetet, tehát mert ez egy ilyen 10-12 fokos és a 60-70% páratartalmas helység,
Innen átszállítunk a következő szobába, az is szintén élelő, és 60 napig érik a sajt. 2 hónap érés van itten, és utána kerül be tehát csomagolódik újra, tehát szeletelődik kisebb csomagokba, és kerül be a hűtőbe. Ismerjük a minőséget, tehát soha nem gond az egy adott pillanatban, hogy melyik termelővel állok szóba, mert tudom, hogy a kiszékely termékes az minőség. Tehát nyugodt lelkiismerettel tudom promoválni és bemutatni az illető multi részéről érkező bizottságnak, vagy szakembereknek, hogy igenis ezt a terméket nyugodtan meg lehet bemutatók alkalmával kóstolni, vagy nyugodtan meg lehet rendelni, mert az, amit ír a címkén, vagy az, amiről beszélünk, tehát nem adalékanyagokkal dúsítva, és nem a tejtermékek esetén nem is tejből készült, nem is tej alapanyagból készült termékekről beszélünk. Lehetőség nyílt az Agrárkamara és a vidékfejlesztés közösen megszerveztek egy ilyen sajtkészítő tanfolyamot, többet is, nem csak egyet, mert aztán úgy következtek utána a többi, és Magyarországról jöttek sajtmesterek, akik az anyagot látták. Nem úgy, hogy részt vettem egy jó pár ilyen tanfolyamon, amit aztán megpróbáltam gyakorlatba ütetni itthon. Többfajta sajtot készítek. Vannak hegyi kemény, hegyvidéki sajtok, az a horgita sajt, félkemény, lágy sajtokból is készítek, azokból nem annyira, mert azok inkább hamarabb használatra kell kerüljenek. Inkább, hogy egy kicsit távolabb esek a várostól, hát így olyanokat készítek, ami el lehet tartani évekig, vagy még tovább is. Van egy helyi piacunk, Csíkharcolban, hetente van, minden csütörtökön van egy nem nagy a piac, még van szervez. Akkor Csíkszeredában havonta vagyunk egyszer, akkor voltunk Bukarestben, voltunk havonta egyszer. Aki ezen a teszten ától esik, hogy megkapja a székelyvényeget, azoknak minőségi áruk kell legyen. Nem azt mondom itt a helyi vásárokon, hogy könnyebben megveszik, de van, ahol igénybe veszik. Mert mondjuk Csíkszeredában, amikor ott vagyunk, ott ma úgy van, hogy a vásárlóközönség a visszajáró. Mindenki megkeresi, hogy hol szokott vásárolni, és azt veszi.